mit szokott reggelizni? Kolbászt. Kolbászt mivel? A zsírral. És ebédre? Csülköt. Csülköt mivel? A zsírral. És vacsoron? Sonka. Gondolom zsírral, nem? Nem, döglöccel. És ez miből készül? A zsírból. Zöldséget szokott fogyasztani? Igen. Micsoda? Tepertőt. Halat? Azt mindig. Mikor öcsém még hoznak, akkor mindig. Múltkor is hoztak. Aha, mikor volt? Hát úgy 5 éve. Értem. Mekkora a vércukor szintje? Nekem. Nem szoktam gyalogodni. Orvoshoz szokott járni? Minden kedden. Kezelésre? Nem, kártyázásra. Ott tartjuk. És meg szokta vizsgálni? Meg, rendesen meg. És talált már valami? Egyszer a tökást az én ujjamban, hogy nem csalok. Értem. És iszik? Hát amikor szomjas vagyok, akkor igen. Úgy érte alkohol. Jaj, azt nem csak akkor. Értem. És lenne pár egészséges táplálék, amit bárki szabadon fogyasztott, például az articsóka. Az meg milyen? Olyan, mint a csóka, csak sárga. Meg a csicseri borsó. És az milyen? Az olyan, mint a borsó, csak sárga. Nálunk a csicseri tök van. Az milyen? Olyan, mint a tök, csak sárga. Meg az is fontos, hogy este 6 után nem szabad enni. Nem is szoktam. Nagyszerű. Csak 8 után, de akkor rendesen. Meg az is, hogy hát a tavaszi méregtelenítés az fontos. Azt már megoldottuk. Lébét kurálva. Nem, diazepánnal. Meg hát minden nap kell egy fél órát sétálni. Hova? Hát mondjuk itt körbe-körbe az udvaron. A szomszédok mondják, azt elment az eszem, mi? Akkor milyen messze van ide a központ? Hát ha nem sietek, akkor úgy 4-4,5 óra gyalog. És a sietsz? Akkor 10 perc. 10 perc? Hát igen, mert akkor nem jövök be a kocsmába, ugye? Akkor minden nap el kell sétálni a központig és vissza. Tehát naponta 8 óra, nekem annyi időm nincsen. Most mondtad 10 perc, De olyan még nem volt. Csinálj fekvőtámasztat. Jó, hányat? 10. Fenyőfából jó lesz. Ez így nem fog menni, nem tudom, hogy akarsz így hosszú, egészséges, boldog életet élni. Azt én se, csak azt, hogy te hogyan fogsz hosszú, egészséges, boldog életet élni. Hogy? Ha eltakarod most előttől. Férfi leszek, aki kozmetikushoz megy. Na hellóka! Mivel kezdünk? Először is felteszek egy maszkot az arcodra. Hegeszteni fogunk. Nem, hidratáló gyümölcsmaszkot teszek az arcodra, érett frizdi szemeket passzírozok szét a szemhíjadon. Én is szétpasszírozok a szemhíjadon. Mit? Dinnyét. Annak a vastag a héja. Igen, mert tele van vitaminnal. De a ribizdit már a rómaiak is használták a gyógyászatban. A görögök is a dinnyét. De a ribizdi maszk egy nyugtató maszk. Szépségért szenvedni kell. Na, hagyjuk akkor a ribizdit, iszappakolás. Én nem pakolok iszapot. Nem, én pakolok iszapot az arcodra. Én is pakolok az arcodra. Mit? Betont. Szóval, arra vagyok volna kíváncsi, mit szoktál tenni a bőrödben, hogy ne legyen száraz? Vizet. De akkor minden éred a hidratáltét. Pálinkával. De akkor ugyanúgy száraz marad a bőröd. Igen, de leszarol. Na nézzük akkor, mit lehet, az ajkad is milyen cserepes. Ültessünk bele virágba. Mit lehet tenni még? Szőrtelenítés, a mellszőrzettől úgy szabadulunk meg, bekenjük gyantával. Jön ez a gyanta? Mi az azok? A fenyőfán van. Bekened a mellkason valamivel, ami a fenyőfán van. Pontosan. Jó, hogy nem kened be mókussal. Meleg gyantát fenek a mellkasodra. Inkább egy meleg mókust. Utána ráteszek egy textilcsíkot, és megvárjuk, amíg megszárad. És közben hidratálunk. És miután megszáradt egy erélyes naplattal, kitépem az összes szőrszálat és serc, így. Serc? Serc. És utána mit csinálja? Szerintem menekülj. Mit lehetne tenni, ami nem ilyen fura? Ami... Hát van még ilyen halpedikúr, tehát ilyen akváriumba keltett a lábad, és egzotikus halacskák leeszik az elhalt hámsejteket. Magyarán egy halak eszek a lábad. Pontosan. Gyorsak? Ez gyors? Vagy ez mennyi? Hát ez ugye banáni darab uffa halakkal 1 óra. Gyorsan nem lehet? Gyorsabban is tápával. Hát ez nem működik. Valami tényleg, ami nem hat ilyen furán, valami. A körmöddel mit tudtál csinálni? Levágó. Jaj, az nem jó, az nem levágni, de reszelni kell. Figyelsz, fodrászolod is, ugye? Igen. Na, megvan, mit tehetnél. Ez az, hogyan vágja a hajat? Sehogy lereszelőd. Volt egyszer egy ágról szakadt szegény legény. Recs. De nem csak ágról szakadt volt ez a szegény legény, Recs. hanem olyan fösvény, hogy minden darasra fog ághoz vert. Kockoc.
Mégis szegény volt, mint a templom egere. Cin-cin. Így ment az árról szakadt fogához verve a garas, szegényen, mint a templom egere. Recskockott, cin-cin. Felült a lovára és elindult szerencsét próbálni. Egyszer csak észrevette, hogy lassan halad, ezért betette a lovat kettesbe. Majd hármasba. Négyesbe. Na, hová futott a szegény legény ilyen gyorsan a lovával? Radarba. Hülye. A szeretőjéhez. Rendőr a szeretője. Te csak a hangokat csinálj, jó? Na, ahogy így száguldott, fújta haját a szél. Nyaldosta arcát az eső. Nem nyaldosta szárazság, semmi csudott a nap. És ahogy így száguldott, ekkor jött a váratlan gumitetve. Nézte, mit lehetne tenni, és ekkor mentő. Néno, néno, néno. Mentő gondolata támadt. Hülye. Tényleg. Kölcsön kérni egy lópumpát. Komolyan, te úgy tudod a mesét, hogy kölcsön kért egy lópumpát. Egy lópumpát, igen. Érdekes gyerekkorod lehet. Nézte, kitől lehetne kölcsön kérni egy lópumpát? Lószerelőtől csesznek. Hát, A szegény juhásztól. persze, hé, juhász, nincs egy lópumpát. Csak a hangokat, jó? Megy a juhász a szamáron, fölnyír a lába. Igazán ráférne egy lópumpa, hogy... Ekkor odaért a nyájjal a juhász a szegény legényhez. Odaért a nyájjal. Miért nem utánozod a nyájat? Bárányok hallgatnak. De ott hallgatunk, befogtad a szád véde? Be. Na így csinálunk a bárányok. A bárányok mellett van egy oroszlán is. Na te, jehovista a juhász. És az oroszlán áll a bárányok mellett, a bárányok az oroszlán mellett, és nagyon jól megvannak egymással. A bárányok kurvára be vannak szarva. És odalép az oroszlán a szegény legényhez, és így szólt. Miau. Ez milyen oroszlán? Kicsi. Akkor nem az oroszlán lépett oda, hanem az ózomat varázsló golabárdog ember. Egyem a szíved valamit végül. Akkor nem a bárdog ember, hanem a süket rőzseszedő öregasszony. He? Mondom, a süket rőzseszedő öregasszony. He? Így soha nem fog odaérni a szegény legény a szeretőjéhez, az okos parasztleányhoz. Ha nem boldogulsz a bárányokkal sem, hogyan fogod utánozni az okos parasztleányt? Azt mondja majd, hogy színusz alfa per koszinusz alfa egyenlő tangens alfa, bazd meg.